Újra van felnőtt magyar bajnoka és nemzetközi szintet megcélzó középtávfutója a szekszárdi atlétikának. A szekszárdi sportközpont atlétikai szakosztályának évadnyitós, egyben az elmúlt évet értékelő díjkiosztó ünnepségén természetesen külön köszöntötték és reflektorfényben helyezték a junior korú Szemerei Leventét, aki az egyik legnehezebb és egyben legértékesebb középtávfutó számban a 3000 méteres akadályfutásban korosztályos Európa-bajnokságon negyedik lett, és megnyerte az idei felnőtt magyar bajnokságot is. Időeredménye ebben a számban fokozatosan, látványosan javul, miután egyértelmű célja a nemzetközi szinten figyelemre méltó eredmények elérése. Nem kaptam sok ajánlatot, de én maradni szeretnék itt Szekszárdon. Majd még Amerikába szeretnék kimenni tovább tanulni. Most halasztottam egy évet, most még a vizsgákra készülök. Egyet már megcsináltam, de újra szeretnék vizsgázni, hogy jobb legyen. A szekszári klub minden nehézségei a nagyobbakhoz képest hátrányos helyzete ellenére több szakákban is produkált az országos korosztályos bajnokságokon figyelemre méltó eredményeket, dobogós helyezéseket, ami a kiválasztást és a tehetséggondozást feltétlenül dicséri. Bizakodóan nézhetünk úgymond a következő évtized elé, tehát a rendszer úgy egész szépen működik Szekszárdon, a kölyök atlétikán keresztül, a Sport 21-en keresztül kerülnek elő, vagy mondhatnám, jönnek föl a gyerekek, és ami örömteli, hogy ugye az edzőknek köszönhetően szinte minden szakákban vannak gyerekek, ami biztató a jövőre nézve. Az egyik reménység a legalább fél tucat közül Kis Kata Ramona, aki a sprint számokban és az ugró számokban egyaránt jeleskedik az U16-os korosztályban. Bronzérmet szerzett összetettben az újonc bajnokságon. Sok mindenben ügyes, így a szakági specializáció még várat magára. Volt nekünk egy gátfutásunk, egy távolugrás, futottunk egy 300-at és egy 600 métert. Hát a mi mezőnyünk nagyon erős. Mondtam, nem tudom még, hogy mi lesz itt a továbbiakban, de szeretnénk új érmeket, célokat elérni, úgyhogy... A rövid távfutás az mennyire áll közel hozzá? Vagy esetleg ugró leszel? Szeretem ezt is, szeretem azt is. Mindenből tényleg próbálunk újat, jobbat, még pontosabban, még precízebben megoldani. Úgyhogy ruganyosságilag is még nagyon sok van szerintem. Az a bűvös 5 méter már kéne a távolugrásba, reméljük idénre már meg lesz. Hát gyorsaság az is fejlődött, és idén szerintem nagyon sokat fejlődtem technikailag. Németh Mátyás 2 méterig jutott szekszárdi pályafutása során magasugrásban, amivel országos elsőséget szerzett. Sajnos tanulmányai Kecskemétre szólítják, így ott folytatja majd atlétikai pályafutását is. Az egyetem alatt még mindenképpen szeretném kihozni azt, ami van bennem, aztán nem tudom, hogy erre mennyire lesz időm vagy energiám. A juniorban maradok még idén is, a mezőny lehet, hogy egy kicsit keményebb lesz, úgyhogy dobogónak országosan örülnék idén. Aha. Az eredményhirdetésen több szakákban, futószámokban, ügyességiekben, az országos versenyeken csapatszinten remek eredményeket elérő szekszárdi atlétákat, csapatokat díjaztak. Jelezvén, hogy a hátországban is vannak szép számmal jól teljesítő atléták a klubnál, akikre lehet számítani. Tehát az idejében nagyon gazdagon tudtuk jutalmazni a gyerekeket, köszönhetően a szekszárdi sportközpontnak. És természetesen ez a célunk, hogy az ajándékokkal motiváljuk a gyerekeket arra, hogy érdemes atlétizálni, érdemes a bajnokságokon részt venni, érdemes edzésekre járni, és érdemes egy kicsit jobban oda tenni magukat egy verseny, hogy az érem a nyakba kerüljön. A szekszárdi sportközpont az általa kibocsátott plastik kártyával is igyekszik elismerni a jól teljesítő versenyzőit. Ennek felmutatásával 2020-tól még több helyen számottevő kedvezményeket kapnak bizonyos áruvásárláskor, illetve szabadidő szolgáltatások igénybevételekor a klub atlétái.